zenegyógyító ereje és Balatonfüred kapcsolata azt gondolom egy nagyon szerencsés együttállás onnitól kezdve, hogy Balatonfüred önkormányzata elkötelezett egy olyan fejlesztési irány mellett, ami nagyon jól tükrözi a város jelenlétét, a város jelenét. A július 16-ai balatonfüredi rendezvénnyel kapcsolatban az fogott meg minket, hogy ott nemzetközi és magyar sztárokkal együtt léphetnek színpadra azok a fiatalok, akik mindenféleképpen színpadra termettek, és reméljük, hogy be tudnak mutatkozni. Egy éve járok a Bartók Béla Zeneművészeti Szakközépiskolába, a jazz konzi szakra, azon belül is szaxofon tanulok. És nagyon hálás vagyok azért, hogy a szervezők tudtak biztosítani lehetőséget arra, hogy a július 16-ai Balatonfüreden megrendezett fesztiválon és koncerten föl tudok lépni. Jelenleg énekszakon végzem a tanulmányomat, életemben először lépek föl ilyen nagy sztárakon, mint a Piramis és a Charlie. Örülök neki, hogy az Acél és a jazz haverokkal ilyen nagy rendezvényen tudok én először, mint fiatal pályakezdő zenész részt venni. Óriási élmény, hogy találkozhatunk olyan régi barátainkkal, mint például a Piramis zenekarból, Köves Pinyó, akivel együtt gitároztam a Mini együttesben, Závadi Jancsi, akivel együtt jammeltünk a blues kocsmákban, és most ezen a csodálatos fesztiválon itt ez a sok műfaj találkozik. Balatonfüred az nekünk nagyon fontos, mert a Piramisnak két jellegzetesség van, egy, hogy karácsonyi zenekar, mindig az volt a karácsonyi dal, meg hogy balatoni zenekar. Mindig örülök, a fiatal zenészek játszanak velünk, vagy mellettünk, vagy előttünk, teljesen mindegy. Eléggé köztudomás, hogy nagyon sok fiatal zenészbarátom is van, és hát itt láttam a fellépködött, itt van Borsodi Lacika, aki ugye az első idejét, mikor még a Török Ádámmal együtt játszottunk, akkor kezdte el ezt a zenei pályafutását. Kinek tudhatná jobban, hogy a zenének gyógyító ereje van, mint a Nem adom fel együttes. Találkozhattok velünk is, karöltve olyan hazai sztárelőadókkal, mint Charlie, Piramis és még sokan mások, illetve Andrejszki Toma barátommal, a Szomszédok együttessel. Július 16-án a Szomszédok zenekarral mi is ott leszünk Balatonfüreden, és egy nagyon nagy lehetőségnek tartom azt, hogy ilyen elismert zenészekkel léphetünk egy színpadra, és egy kicsit képviselhetjük a fiatal magyar zenészeket. Igazán csodálatos sztár vendégünk is lesz, ő pedig nem más, mint az osztrák blues legenda, Ripov Raskolnikov. Vele fogunk adni itt egy exkluzív koncertet, amikor is a Ripovnak a műsorából is, illetve a saját műsorunkból is vegyesen lesz egy kis ízelítő. Pályakezdő fiatalként nagyszerű lehetőséget kaptunk, hiszen július 16-án felléphetünk az Acél és a Jazz Haverok című produkcióban. Egyrészt vokalistaként vehetünk részt az alkalmon, illetve azt a lehetőséget is megragadhatjuk, hogy önálló produkcióval mutatkozhatunk be a közönségnek. Ha tehetnénk, akkor egy csomó fiatal zenekarral lépnénk fel, akik előttünk, utánunk vagy mellettünk játszanak. Sokat voltam Skandináviában, és a gyerekeknek ott már az általános iskolában hangszereket vásárolnak, és mindenkinek kötelező, sőt Hollandiában is kötelező valami kis hangszert. Nem kell megvásárolni a szülőknek a hangszert, ott van hangszer, és ezek nagyon fontos dolgok, hogy a gyerekek tudjanak tanulni. 15 éves koromban kezdtem a zenélést, és hát ez most már 34 éve, hogy zenével foglalkozom. Én egész életemben zenéltem, ma is csak azt tart életben, hogy tudok fellépni és tudok gyakorolni, és különben azt hiszem, ez a mai világ másra, legalábbis az én szempontomból nem nagyon alkalmas. Én erre tettem fel az életemet, és butaság lenne megállnom, és hogyha volt már olyan pillanat az életemben, hogy azt mondtam, hogy hoppá, most egy kicsit leállok, meg mitől mi, és aztán jöttek a felkérések, és éreztem, hogy nekem mennem kell, nekem ez a dolgom. Ami a fesztiválra jellemző, és itt a fölvédnökre szeretnék egy kicsit utalni, fontos szerepet játszik a hit a mi életünkben is, a mi munkánkban is. Egy gyönyörű fejlesztésnek, egy áldozatos munkának lehetünk részesei és szemtanúi.
mivel a mi éttermünk ennek a kellős közepén van, tehát az egésznek a központjában. Hát július 16-án Balatonfüreden, én azt gondolom, egy olyan sokszínű fesztivál lesz, ami egy nagyon nagy megtiszteltetés, hogy az általunk játszott, kicsit talán perifériára szorult műfaj és meghívást kapott. Az idei nyár fénypontja július 16-án Balatonfüredről lépünk föl. Hát nem is jótékonysági rendezvény, de egy szent cél érdekében. Mi ugyanazt a hagyományt visszük, mint a régi piramis, ugyanazokat a számokat játszunk. Nekem a gyermekkori álmom vált valóra azzal, hogy bekerültem ebbe a zenekarba, hiszen kicsi gyerek voltam, amikor egészen pontosan 1975-ben meghallottam a zenekart a rádióhullámain keresztül, és úgy melbevágott, hogy azt mondtam, hogy nem létezik, hogy én ilyet hallok. Erre az álomra 33 évet vártam, és egészen pontosan 6 évvel ezelőtt valóra vált, amit hálásan köszönök a sorsnak, a jóistennek, nem tudom. 2015-ben lesz a 40 éve, hogy az egész piramis dolog működik, és hát ezt jövőre szeretnénk valami formában megünnepelni, valami nagyobb rendezvényen, vagy nagyobb, esetleg egy arénában. Amiért én ezt csinálom, és még mindig csinálom, az tényleg a zene öröm, a zenei öröm. Tehát az, hogy van úgy, hogy nagyon fáradt vagyok, és fölmegyünk a színpadra, és gondolom a kollégáim között is vannak így, és amikor megszólal az egész dolog, akkor olyan erőt ad ez az egész történet. Nekünk, én azt gondolom, hogy ebbe a városba, egy ilyen színvonalú városba azok a fesztiválok, azok a rendezvények kellenek, akik plusz értéket teremtenek. Ezzel a fellépő gárdával, amit én a fesztivál programjában olvastam, azt hiszem, hogy ezt nem is lehet megkérdőjelezni, hogy ez a fesztivál milyen értéket teremt, és milyen értéket hoz ide a városba. A programból is már kitűnik az, hogy ez egy nagyon különleges este lesz majd. A MÁV szimfonikusok, a Charlie zenekar, a Piramis zenekar, tehát ez egy olyan ötvözet, amit nem lehet minden nap látni egy színpadon. Nincs határ, nincs nemzetiségi, nincs etnikai, nincs vallási határ. Én úgy gondolom, hogy ez nagyon fontos és nagyon jó vállalkozás, nagyon jó ötlet. Nekem volt egy kurzusom, van egy színház, nem mondom a nevét, mert a gyereknek, ahol nehezen kezelhető gyerekekkel kellett foglalkoznunk. Ezek a gyerekek, akik az iskolában, ezek most olyan 7-es körülök voltak, akikkel az iskolában folyamatosan baj volt. Meg lehet, hogy még lesz, nem tudom. Itt elindultak egyfajta közös úton, amihez én az enyémmel nagyon remélem, hogy hozzásegítettem őket. Remélhetőleg támogatásunkkal a Nemzeti Múzeumba is el tudjuk juttatni azokat a gyerekeket, akik egyébként nem jutnak el múzeumba, és így a kultúrának ebből a részéből valamennyire kiszorulnak. Láthatják azokat a nemzeti értékeinket, amit mindenféleképpen jó, hogyha megismernek, és ezt az alapítványon keresztül igyekezzünk úgy támogatni, hogy lehetőség szerint 1-2 éven belül az összes magyar gyermek eljusson a Nemzeti Múzeumba. Egyre kevesebbszer jut el az ember ilyen rendezvényekre, tehát a mai fiatalság körében is talán más a megítélése, és pontosan azért fontos ez, hogy közelebb hozzuk hozzájuk ezt a zenét. Nagyon fel fogunk erre készülni, szeretnénk egy szuperbulit csinálni. Nagyon köszönjük, hogy ott lehetünk, az egészen egyértelmű. Mondom még egyszer, rossz volt a kérdés. Nagy szeretettel várunk mindenkit július 16-án a Kisföldi színpadon, Balatonfüreden, és még egyszer köszönöm a meghívást, és hogyha egy kis örömet tudunk szerezni, hát az biztos, hogy meg lesz.